Sziasztok, én Peti vagyok, és mai videónkban mestercézni fogunk a Sky PvP-n. És itt van velem Pandák, Ákos, mint az előző videóban. Perkit kezdő. Nekem nincsen semmi tisztokról elmegyek. Mi? Nem. Nekem sincs semmim. Nekem sincs. Nagyon keményetek már is. Figyelj, én is fakarddal szereztem ölést. Mindennel van esélyed ölni. Ott egy csaj. Csak az maradt, azért nem tudok más művel. Anyád? Hol vagy? Melyek is. Hova? Nem Hol vagy? voltam. Peti, várj! Nem láttad, így mindig találtam előtt. Peti, várj meg! Ne menj a fény felé! Nem Hoppá. láttam, az a baj. Nem Mondom, figyeltem. hogy ne menj a fény felé. Ez nem a Minek fény meg volt. halva? Mani? Nem! Én felszedem az apókat. Ez lehetetlen. Nem lehetetlen, csak kell hozzá türelem. Akkor megyünk? Csak szerez minél jobb cuccokat. Hát kempelni, mert mindjárt indul. De engem meg mindjárt meghalok. Hát ilyen kocsog veled az élet. Nem! Miben? Mindig csak lelopnál. Igen, az a legnagyobb szórakozás, amikor a másikat lelököd. Tessék. Csípma! Csicska! Többet nem adok, mert csak 9 Hol vagy maradt. te csicska? Diakardos! Igazából 13 maradt még. Hello? Perkit felderítő. Felderítő. La la la. Nevért. Hogyha megtalálsz, akkor odaadom nevértet. Hát most csak így jóval. Kezelésbe. És beáll elém a kis csöves. Hopp. Azért meghaltam, hogy te maradtál. Istenbe! Csövekben meg nem vagy lőni. Ez aztán kemény. Ilyen hihetetlen, még lőni sem hagy. Hopp. Én Milyen kikitelem. bolygó? Dorról szigetek. Ó, Players. fakar. F3. Vagy fakar. Zadoni buzikát kikkelem. Főkar. Majd ki kell lőni a egy képet. Értem. Ilyen jó véről, nem tudtam elolvasni, na mindegy. Buzdán. Félre lövök. Peti, Ilyen meg hülyét sem kellene láttam keresni még. egymást. Én kilépek Mindjárt. ebből, csátalkaz. Csátalkaz. Én megyek. Úgyis meg fogok halni. Érzem, hogy meg fogok halni. Megyek el az azért a szövegről. Gratulálok. Mi értelme van, mi És meg is barmokkal haltam. vagyunk, akik beállnak egy Peti, gyere, RPG lövés ide elé, látnál basszus. csöveket. Hoj! Láttad? Engendő diakard. Ó, kitérlek egy dögölt van meg. Jó van. Na, most már nem kegyelmezek. Hol vagy, Peti? Nem Cukorka tudjuk, sziget. pedig végig kéne csinálni. Korkacigát? Oké. Jeges sziget. Mi? Most már jegesen vagyok. Wow. Hát biztos, hogy együtt leszünk, meg be vagyunk jelölve. Megöltem egy aranykardost. Megöltem egy aranykardost. Én meg Sokan egy vannak diakardos. Fakarddal. Náj! Nem! Ne csináljak, megnézem a start. Én meg egy Jó, ne, én pedig egy aranykardosat, úgyhogy 2 HP maradt. Fegyver. Megkérem majd haveromtól, neki megvan. Te tudsz muskétával lövedéket venni? De killer vagyok ezzel a költővel. Taukras, te tudsz a muskétával lövedéket venni? Hol vagy? Tau. De nem vagyok OP. Most kövess Taukras, már. leraklak. Hol vagy? Jó. Éppen lövöldözöm.